Nagy szeretettel üdvözöl mindenkit, a Kettős Kereszt Ketten Főzünk. Sziasztok! A mai videónkban egy hagyományos fasírt elkészítését mutatjuk be nektek. Az elkészítése nagyon egyszerű és rengetegen szeretik, úgyhogy tartsatok most is velünk! Először is ismertetjük a hozzávalókat. Előkészítettünk fél kiló darált húst, ez a mi esetünkben sertéslapocka, egy tojást, petrezselymet, egy fej vöröshagymát és 2 gereszt fokhagymát, a fűszerezéshez sót, piros paprikát, fűszerköményt és borsot, valamint egy zsemlét, amit majd beáztatunk. Mivel nekünk ilyen jó nagy zsemlénk volt, ezért egyet használtunk, de nyugodtan mehet bele akár 2 is. Hagyjuk, hogy ez megszívja magát, és közben Judit elmondja nektek, hogyan kell összeállítani a fasírt masszáját. Készítem a hagymát, a fokhagymát és a petrezselymet egy késes aprítóba teszem, mert azt szeretnénk, hogy ezek minél apróbbak legyenek. Természetesen vágható késsel is, csak akkor tényleg ügyeljünk arra, hogy a vörös hagymát ne durvára vágjuk, mert nem túl tetszetős, ha nagyobb hagymadarabok vannak a fasírtban. Tehát belekerült egy fej vörös hagyma, 2 gereszt fokhagyma és egy csokor petrezselyem. És javaslom, hogy tényleg inkább aprítsátok, nem pürét kell készítenünk. Most itt egyszer belepillantottam, kicsit lejjebb kotortam a fokhagymát, hagymát, petrezselymet, még egyszer picit ráindítom, utána ellenőrzöm, és amikor úgy látom, hogy elég apró, akkor meg is vagyunk vele. No tehát rá is tesszük a darált hagymákat a darált húsra. Egyébként a petrezselyem elhagyható, de ha nekünk van itthon friss petrezselyem, mi mindig szoktunk hozzá használni. És akkor jöhet is ez a kis duci zsömle, ami jól megszívta magát. Mielőtt a darált húsra tesszük, igyekezzünk minél inkább kinyomkodni, hogy ne vigyünk túl sok vizet bele a darált húsba. Így kifacsarjuk, kinyomkodjuk belőle a vizet, amennyire csak tudjuk, és egy picit apróbb darabokra szedve tesszük rá a darált hús tetejére. Jöhet is a többi hozzávaló, mehet bele egy tojás, 2 teáskanál só, 1 teáskanál őrölt bors, fűszerköményből mi csak fél teáskanállal teszünk bele, a piros paprikát nem sajnáljuk, 3 púpos teáskanállal kerül bele. És az utolsó teáskanálnál Péter már alig várja, hogy elkezdhesse összeállítani a masszát, azaz, ahogy ő szokta mondani, Macsinkálni. Ezt a műveletet nem fakanállal, hanem mindig kézzel végezzük. Szépen, alaposan elegyengetjük a tálban a hozzávalókat, hogy egy egységes masszát kapjunk. A húsról még annyit szeretnék elmondani, hogy nem baj, ha egy kicsit zsírosabb, nem kell nekünk színhúst használnunk, sőt, a fasírtnak kifejezetten jól áll, ha szaftosabb darált húsból készül. A macsinkálás közben rengeteg lehetőségünk nyílik arra, hogy a masszát megkóstoljuk. Nagyon fontos ellenőrizni, hogy megfelelően fűszereztük-e. Úgyhogy én most ezzel a kis kanállal megkóstolom. De úgy érzem, ebbe már nem kell semmi. Kezd is összeállni a massza. Ha valaki ilyenkor azt érzi, hogy kicsit lágyabb lett, és nem fogja tudni elég jól formázni, nem kell megijedni, nyugodtan tegyen bele 2-3 evőkanál zsemlemorzsát. És akkor kezdem is a gombócok kialakítását. Érdemes oda készíteni egy kis vizet, hogy a tenyerünket egy picit megnedvesítsük. Itt talán egy kicsit könnyebb lesz formázni, alakítani, és ezután megforgatom egy kis zsemlemorzsában. A morzsában történő megforgatás nem kötelező,
Van, aki anélkül készíti, de mi így szeretjük jobban, és mindig így készítjük. Volt itthon teljes körlésű morzsánk is, úgyhogy úgy gondoltuk, hogy egy kicsit változatosabbá tesszük, úgyhogy a fasírt másik részét ebbe a teljes körlésű morzsába forgatjuk bele. Ez egy picit erősebb színű, barnább és kissé durvább is. Fel is sorakoztak ide nekünk szépen, úgyhogy még annyit teszek, hogy a fasírtok egy részét kicsit lelapítgatom. A tűzhelyen felforrósítjuk a zsiradékot. Morzsával ellenőrizzük, hogy kellően forró-e, ha igen, mehet is bele a fasírt. Mivel nem szeretnénk, hogy a külseje megégjen, a belseje viszont nyers maradjon, ezért miután behelyeztük a fasírtot, lejjebb vesszük a lángot. Oldalanként legalább 5 perc szükséges, hogy jól átsüljön. Ha ez az idő letelt, óvatosan megfordítjuk és sütjük tovább. Amikor látjuk, hogy már szép aranybarna, kiszedegetjük, és jöhetnek a golyók. Mint látható, nagyon könnyen és gyorsan elkészíthető, gyerekek, felnőttek egyaránt szeretik, és sokféleképpen fogyasztható, főzelékekbe, krumplipürével, vagy akár friss kenyérrel és zöldségekkel. Ha tetszett a videó, ne felejtsétek el megnyomni a like gombot, ha a többi videónk is tetszik, és nem szeretnétek lemaradni a legújabb tartalmainkról, iratkozzatok fel a csatornánkra. És ne felejtsétek, ketten főzni jó! Sziasztok!